Sri Chinmoy Alapítvány nevében szeretettel köszöntöm Önöket ezen a szép napon, ezen a gyönyörű és különleges helyen. In the name of the Sri Chinmoy Foundation, welcome in this beautiful day, in this very special location. Sri Chinmoy béke álmodó szobra ünnepségén. On the inauguration of the statue of Sri Chinmoy, dreamer of world peace. A jelenlévők között nagy örömmel köszöntöm Őexcellenciája Shri Malay Mishrát, az Indiai Köztársaság magyarországi nagykövetét. I welcome His Excellency Shri Malay Mishra, the Indian Ambassador of Hungary. Sönviszki Lászlót, a Magyar Turista Egyesület elnökét. László Sönviszki, the President of the Hungarian Nature Walkers Association. Vadász György, Kossuth és Ybl díjas, valamint primissima díjas építészt. György Vadász, renowned Hungarian architect. Zsigmond Attilát, a Budapest Galéria korábbi főigazgatóját, a Nemzeti Emlékhely és Kegyeleti Bizottság tagját, és feleségét Sipos Erzsébet írót. Attila Zsigmond and her wife. Attila is the former president of the Budapest Gallery Art Gallery. Szabó Gyula országgyűlési képviselőt, Gyöngyös korábbi polgármesterét és Gyula Szabó, Member of Parliament and former Mayor of Gyöngyös. És feleségét Rózsa Gyöngyvér fő. And his wife. Rózsa Gyöngyvér főépítész. Gyöngyvér Rózsa, Chief Architect. Vészabó Noémi festőművésznőt. Noémi Vészabó, artist. Külön köszönjük a szobor alkotójának, Kaivalya Thorpynak, hogy Angliából ide utazott. Special thanks for Kaivalya Thorpy for blessing us from England. És Agraha Leványt, aki Seattleből érkezett a Nemzetközi Sri Chinmoy központok képviseletében. And Agraha Levin representing the International Sri Chinmoy Centers. A magyarországi Sri Chinmoy Alapítvány képviseletében köszöntöm dr. Fülöp Sándor Gunagrihát, az alapítvány elindítóját. Also Sándor Fülöp, the founder of the Sri Chinmoy Foundation. És Szejdeman Jánost, az alapítvány elnökét, akit szeretnék felkérni, hogy mondja el köszöntő beszédet. János Szejdeman, the president of the foundation, whom I asked to give his speech, welcome speech. Szeretettel köszöntök mindenkit, aki jelenlétével megtisztelte szoboravató ünnepségünket. Heartfelt welcome to all who blessed this occasion with his presence. Meghívott vendégeinket, ismerőseinket és az érdeklődőket. Our invited guests and friends and those interested. Vagy inkább úgy mondanám, a barátainkat és a leendő barátainkat. Or I should say our friends and our future friends. Régi barátaink tudják, hogy már egy ideje keresjük a megfelelő helyet Sri Chinmoy szobrának, ami a Sri Chinmoy, a világbéke álmodója nevet viseli. Our old friends know that we are searching long for the proper place for the statue of Sri Chinmoy. Ők megkérdezték, miért éppen Dobogókő lett a végül a helyszín. It was asked why we chose Dobogókő as the place for this statue. Nos, ez nem lehet véletlen.
It's not a coincidence. Én személy szerint nem hiszlek a véletlenekben. I don't believe in coincidences. És úgy érzem, hogy nem mi, hanem a szobor választotta ezt a helyet. Vagy talán Sri Chinmoy mennyei otthonában. I feel this place was chosen more by the statue or Sri Chinmoy from his heavenly home. Különleges hely ez, és nem mindennapi emberek látogatják. It's a special place visited by not everyday people. Azon kívül, hogy sok alkalmi turista jár erre, belföldről és külföldről egyaránt, Besides tourists, domestic and from abroad, sok olyan látogatója is van, akik rendszeresen, akár hetente felkeresik, mert valami különleges értékkel bír számukra. there are many frequent visitors who come here every week because it has a special significance for them. Az utóbbi 2 hétben az előkészületek miatt sok időt töltöttem Dobogókőn, és néhányukkal személyesen is beszélgettem. In the last 2 weeks for the preparations, I spent a lot of time here and I spoke with many of these people. Jönnek ide sportemberek, kerékpárosok, túrázók, télen síelők. Sportsmen come here, walkers, bikers and ski runners. Az erdő és a természet szerelmesei. Lovers of nature and the forests. Van, aki a történelmi múltja miatt tartja különlegesnek a környéket. Some regard this place special for its history. Van, aki az itteni különleges földsugárzás miatt látogat ide. Some because the special radiation of the place. És van, aki a belső elmélyülésre, imádkozásra gondolja különlegesen alkalmasnak ezt a helyet. And some feel this place is proper for reflection and prayer. Ők ugyanúgy sajátjuknak érzik ezt a helyet, és a helyért felelősséggel tartozóknak magukat, mint a helyi lakosok. They feel this place is their own and they feel responsible for this place. Van bennük valami közös? There is something common in all these people. Azt hiszem, Sri Chinmoy azt mondaná rájuk, amit rám és sok barátomra is, hogy ők keresők. Sri Chinmoy would consider them seekers as he considers me and many of my friends. Tudatosan vagy tudatalatt keresnek valami többet, beteljesítőbbet, valamit, amit a szupermarketekben és a városi rohanásban nem találnak meg. Consciously or unconsciously seeking for something more that is not found in supermarkets and in the rush of the city. És itt, ezen a helyen valamit kapnak, valamit éreznek, ami arra készteti őket, hogy újra és újra eljöjjenek ide. And in this place they receive something that compels them to come back again and again to this spot. Mint mondtam, az ide látogatók többsége magának kérzi Dobogókőt és környékét, és féltőn óvja. As I said, most of the people treasure this place and they take it as their own and protect it. Természetes, hogy érdeklődő kíváncsiságot és kérdéseket ébresztettük bennük. So it's natural we raised their curiosity. Mi készül itt? What is in preparation here? Kinek a szobra lesz kiállítva? Whose statue is placed here? Ki az a Sri Chinmoy? Who is Sri Chinmoy? Nos, ez az a kérdés, amiért érdemes kiállítani ezt a szobrot. Hogy ki is Sri Chinmoy. Now this question is that makes this statue worthy placing it. Who is Sri Chinmoy? És remélem, hogy ezt követni fogja még egy további kérdés. Az, hogy mit tanulhatunk tőle, amit érdemes tudnunk és hasznosítanunk a saját életutazásunk során. And I hope one more question will follow this question. The second question is, what can we learn from him that we can use in our own lives? Sri Chinmoy író, költő, zeneszerző, festőművész, békefilozófus, sportoló és meditációs tanítómester is.
He's a writer, a poet, an artist, a musician, a sportsman, a meditation teacher. Sri Chinmoy a szívembere, a béke filozófusa, az öntorszányolás filozófusa és megtestesítője. A man of the heart and an embodiment of self-transcendence and peace. Mint a szív embere azt vallotta, élte és tanította, hogy ha a szívünkben élünk, és mélyen magunkba merülünk, onnan békét, örömet és kreatív energiát szabadíthatunk fel, amit a mindennapi tevékenységünkben kamatoztathatunk. As a man of heart, he taught us that if we dive deep within our own hearts, then we can find peace and joy and creative power that we can use in our lives. Sri Chinmoy mély belső bölcsességgel és szívében hatalmas szeretettel az emberiség iránt volt megáldva. He was blessed with a deep wisdom and a strong love for humanity. Ezt a bölcsességet és szíve szeretetét képes volt kinyilvánítani és felajánlani minden külső tevékenységében. And this love he was able to manifest in all his outer activities. Sri Chinmoy szerint a bölcsesség az, amikor a megfelelő dolgot a megfelelő időben, a megfelelő módon tesszük. By Sri Chinmoy, wisdom means to do the right thing at the right time in the right way. Sri Chinmoy gyakorlatias volt, és bölcsessége a mindennapokban alkalmazható, hasznos útmutató. He was very practical and his wisdom can be used in the everyday life. Az élet bármely területén, az élet bármely szakaszában, életünk legtöbb nehézségében találhatunk tőle útmutató és megvilágosító, bátorító és megerősítő támaszt, belső útmutatást, hogy egy jobb, beteljesítőbb, tartalmas és tartósan boldog életet élhessünk. In all walks of life, in all periods of life, we can find wisdom in his works that help us to carry on and find peace and love within ourselves. Úgy látta, hogy az emberiségnek ahhoz, hogy tartós boldogságot tudjon elérni és azt megtartani, több békére van szüksége. Külső és belső békére. He thought that for humanity to attain to more happiness needs to find peace, inner and outer. Sri Chinmoy a béke diákjának vallotta magát. He considered himself a student of peace. A béke és a világbéke szolgálata hangsúlyozottan előkerül minden tevékenységében. In all his activities, very important was the message of peace. Ő az elindítója a világbéke futásnak, eredeti nevén Sri Chinmoy Oneness Home Peace Runnak. A founder of the Sri Chinmoy Oneness Home Peace Run. Sri Chinmoy írásaiból mélység árad. His writings spread depth. Ezt a mélységet csak azt tudja megfelelően átadni, aki maga is elmélyült, és előadó képességgel megáldott a vers, irodalom vagy a zene világában. This depth can be appreciated by those who have this depth in themselves and those also who are blessed with capacities in these fields of poetry and art. Én nem rendelkezem a megfelelő képességekkel ehhez. I don't have these talents. Csak annyit szerettem volna megéreztetni, hogy Sri Chinmoy mindenképp egy olyan ember, akinek életművét és bölcsességét érdemes megismernünk. I just wanted to underline the importance that Sri Chinmoy is definitely worth a person to learn his life and learn his works. És most át is engedném a szót nálam jobb képességgel megáldott barátaimnak, hogy legyenek szakavatott tolmácsolói Sri Chinmoy üzenetének.
So now I give the microphone to our guest speakers who are more talented in Köszönöm offering figyelmüket. Sri Chinmoy's message. Szeretném felkérni Agraha Leványt, a Nemzetközi Sri Chinmoy Központok képviseletében, hogy tartsa meg beszédét. Esteemed guests, dear brothers and sisters, Tiszteletre méltó vendégek és fivéreim és nővéreim, I'm so happy to be here today with you to celebrate this dedication of one of the most beautiful panoramas here in the world of the soul-stirring statue of Sri Chinmoy. és nagyon nagy megtiszteltetésnek érezhetem, hogy ezen az eseményen lehetek, ami a világ egyik legszebb kilátóhelyével megáldott helyen, Sri Chinmoynak a lélekemelő szobrát állítjuk ki. Sri Chinmoy was a dreamer of world peace and a true friend of humanity. A világbéke álmodója és az emberiség igazi barátja volt ő. I would like to offer my sincere gratitude to the authorities here for all of their gracious kindness in allowing the statue to be placed here. Szeretném mindazoknak, akik hozzájárultak, hogy ez a szobor itt lehessen, a mély hálámat felajánlani, hogy ez létrejöhetett. When Sri Chinmoy came to Budapest on March 4th, 1999, for the dedication ceremony of Hungary, Sri Chinmoy 1999. március 4-én látogatott Magyarországra, ekkor Magyarország felajánlása történt. For Hungary as the Sri Chinmoy Peace Blossom Nation. A Sri Chinmoy békevirág program keretében. He started his speech with these immortal words. Így kezdte a beszédét ezekkel a szavakkal. Hungary, I bow to your affection soul. Magyarország, meghajlok szeretet lelked előtt. Hungary, I bow to your kindness heart. Magyarország, meghajlok kedvesség szíved előtt. Hungary, I bow to your friendship life. Magyarország, meghajlok barátság életed előtt. For you there are no strangers and no borders. Számodra nincsenek idegenek és nincsenek határok. There is only a oneness world of true brothers and sisters. Csak az igazi fivérek és nővérek egységvilága. Sri Chinmoy's entire life was dedicated to fostering this oneness of humankind through many activities, as you've heard, through the peace meditations he offered twice a week at the United Nations for more than 37 years. Egész élete ennek az üzenetnek a világ egység üzenetére volt fölfűzve, kezdve a béke meditációktól, amit az ENSZ-ben tartott. Through 800 peace concerts worldwide. 800 békekoncerten át. Of his soul-stirring musical compositions. Az ő lélekemelő zenéjével. Through millions of sweet and charming peace bird drawings. Több millió béke madárrajz. Through his lectures and writings of more than 1600 books. Előadások és írások, amelyek több mint 1600 könyvben kerültek kiadásra. And through the Sri Chinmoy Oneness Home Peace Run. És a Sri Chinmoy Egység Otthon békefutás. Which joins millions of young people and world leaders together running and walking for peace. És ez több millió fiatalt hoz össze, akik együtt futnak, és mindazokat a politikai vezetőket is, akik ezt támogatják. Most of all, Sri Chinmoy was a friend of humanity. Leginkább Sri Chinmoy az emberiség barátja volt. And this is why he treasured the affection, kindness and love of his Hungarian brothers and sisters. Ezért értékelte annyira a magyar testvéreinek a szeretetét. When he returned to Hungary in May of 2004, he was profoundly moved to receive Hungary's top cultural award. 2004-ben tért vissza újra Magyarországra, és akkor ő megkapta Magyarországnak a legmagasabb kulturális kitüntetését. Which his dear brother friend presented to us, who's here today, Mr. Szabó, on behalf of the minister. Amit a Szabó úr adott át, aki a minisztérium nevében
volt akkor jelenni, aki itt van az ünnepségen ma is. And just a few months later, on October 11th, the President of Hungary conferred upon him the highest national award, the Order of Merit of Hungary. És nem sokkal ezután pedig megkapta Magyarország legmagasabb kitüntetését is, a köztársasági érdemrend tisztikeresztjét. As fate would have it, 3 years later to the day, Sri Chinmoy passed from his physical, and soon many dear friends from various countries fervently requested that his likeness in the form of a statue be placed at beautiful and significant places worldwide. Ezután pedig a sors úgy hozta, hogy 3 évvel később eltávozott, és az ő barátai azt kérték, hogy legyen kiállítva az ő szobra a világon többfelé. And the goal of these statues was to keep alive Sri Chinmoy's message of peace and oneness in the eyes of all who behold the statue. A célja pedig ennek, hogy az egység és a béke üzenetét életben tartsuk mindazok, akik ezt a szobrot látják. From the fjords of Norway to the rivers of Prague and Providence. Norvégia fjordjaitól a prágai folyópartig. From the Himalayan heights of Nepal to the panoramas of Vienna and Seattle. Nepál Himalájától elkezdve a Seattle és Bécs városáig. To the Bali International Airport and the Parliament Building of East Timor. Báli nemzetközi repülőterén, vagy a Kelet-Timor parlament épületében. These 23 public statues of Sri Chinmoy offer powerful daily inspiration to the hearts and lives of millions who pass by. Ez a 23 kihelyezett szobor inspirációt és fényt közvetít mindazoknak, akik ezt látják. And they remind all of us of our own promises to love God and serve humanity. Saját ígéretünkre emlékeztet, hogy szeressük Istent és szolgáljuk az emberiséget. That same promise to which Sri Chinmoy gave his every heart breath. Ez ugyanaz az üzenet, amelyet Sri Chinmoy az ő lélegzetével minden percben felajánlott. With all my heart, I thank you very much. A teljes szívemből köszönöm nektek. Most hallgassunk meg néhány verset Sri Chinmoy tollából, Vészabó Noémi művésznő tolmácsolásában. Ez nem a győzelem kora. Ez az önfeláldozás kora. Ez a szolgálat kora. Ez a szeretet elérésének kora. Az igazság elérésének kora. És a tökéletesség elérésének kora. Itt, ott, mindenütt. Élet nélkül a szeretet gyökértelen fa. Szeretet nélkül az élet gyümölcstelen fa. Tisztaság nélkül a szépség gyökértelen fa. Szépség nélkül a tisztaság gyümölcstelen fa. Több kell. A szándék jó, de kell még valami. És mi? Cselekvés. A cselekvés jó, de kell még valami. Megvalósítás. A megvalósítás jó, de kell még valami. És mi? A tökéletesség. Az élet hozhat kudarcot. Az élet hozhat csalódottságot. Az élet hozhat rombolást. Az élet sok szomorú történetet kínálhat. De a munka csak egy dolgot adhat. Tökéletességet. Tökéletességgel teli életet. Csak szeress és szeress jobban. Nincs orvosság a sötét gyűlöletre. Ki mondja? Csak szeress, és szeress jobban. Ennyi az egész.
Nincs orvosság a tehetetlen félelemre. Ki mondja? Csak szeress, és szeress jobban. Ennyi az egész. Nincs orvosság a vak sötétségre. Ki mondja? Csak szeress, és szeress jobban. Ennyi az egész. Nincs orvosság a véget nem érő kötődésre. Ki mondja? Csak szeress, szeress jobban. Ennyi az egész. Vidd mindig magaddal. Bátorság. Vidd mindig magaddal, segíteni fog. Hit. Vidd mindig magaddal, meg fog menteni. Öröm. Vidd mindig magaddal, táplálni fog. Szeretet. Vidd mindig magaddal, halhatatlanná tesz majd. Borúlátó, derűlátó, tisztánlátó. Borúlátó az, aki behúnyja szemét a felkelő nap előtt. Derűlátó az, aki felnéz és átlát a felhők rétegén. Tisztánlátó az, aki szembenéz a felhőkkel és imádja a napot. Ezért. Szíved mély, ezért látod a láthatatlant. Elméd tiszta, ezért hiszed a lehetetlent. Életed fogékony, ezért megvalósítod a lehetetlent. A szívem elég. Nincs szükségem kedves szavakra. A szívem elég. Nincs szükségem brilliáns elmére. A szívem elég. Nincs szükségem két erős kézre. A szívem elég. Nincs szükségem két látószemre. A szívem elég. Kövesd őket. Kövesd a csillagokat. Ösztönözni fognak. Igen, szükséged van a csillagokra. Kövesd a holdat. Táplálni fog. Igen, szükséged van a holdra. Kövesd a napot. Vezetni fog. Igen, szükséged van a napra. Felállok, vagy elbukom. Felállok, vagy elbukom. Ha felállok, segítek mindenkinek felállni. Ha elbukom, egyedül bukom. Nem engedem meg senkinek, hogy osztozzon sajnálatos sorsomban. A szeretet gyökere. A szépség gyökere a tisztaság, és a tisztaság gyökere az őszinteség. És az őszinteség gyökere a szeretet. De a szeretet gyökere a szeretet. Good morning, everybody. On behalf of the Peace Run organization here. Jó napot mindenkinek a békefutás nevében. Peace Run is one of the initiatives founded by Sri Chinmoy in 1987. Békefutás Sri Chinmoy 1987-ben indította el. To offer a message of universal peace, brotherhood, goodwill and oneness among all nations, irrespective of their language, culture or beliefs. A béke, az egység és a harmónia jegyében indította el ezt Sri Chinmoy a nemzetek, a
kultúrák és a különböző vallások összekapcsolására. Over the years, we have run in more than 140 countries, carrying the peace torch. Több mint 140 országban futottak ezzel a békefáklyával, whose flame symbolizes our aspiration for a better and more harmonious world. A békefákja, ami törekvésünket szimbolizálja, hogy több harmóniáért és egy jobb világért. On our way, we meet with people from all walks of life. Nagyon sokféle hátterű emberrel találkozunk az utunkon. And we pass the torch from hand to hand, so that everybody can express their own wish for peace. És kézről kézre adjuk ezt a fáklyát, hogy mindenki a saját béke iránti jó kívánságát kifejezhesse. We then carry those with us to the next community, town or country to be truly connected as a real oneness family. Ezután pedig ezeket a jó kívánságokat elvisszük a következő közösségnek, hogy mint egy egység családot kapcsolja össze ez a futás az egész világot. On behalf of all of us, I can just say how extremely grateful we are to be here today. Mindannyiunk nevében csak azt mondhatom, hogy milyen hihetetlenül hálásak vagyunk, hogy ma itt lehetünk. To spread the message of the Peace Run, which is that the peace starts inside us. Each individual, me and you, inside our own hearts. Kifejezve a békefutás üzenetét, hogy a saját szívünkben kezdődik a béke üzenete. When we are peaceful, it spreads to our family, friends, and everybody around. Amikor békések vagyunk, ez kiterjed a családunkra, a barátainkra, körülöttünk mindenkire. So what we can all do now, everybody together, is to try to feel peace inside our hearts and offer it to the whole world for us and for generations to come. Most megpróbálhatunk mindannyian békét érezni a szívünkben, és felajánlani a világnak, akik most élnek, és a következő nemzedékek számára is. Thank you very much, and let's start the peace song together. Köszönöm szépen, és akkor a Peace Run dal következik. Felkérem Őexcellenciája Shri Malay Mishrát, az Indiai Köztársaság magyarországi nagykövetét, és a Sri Chinmoy Alapítvány elindítóját, dr. Fülöp Sándor Gunagrihát, hogy leplezzék le a szobrot. Now I invite His Excellency Shri Malay Mishra and Shandor Fülöp to unveil the statue. Szokás szerint nagykövet úr virágfüzért helyez Sri Chinmoy
a szobor nyakába, és ez a tiszteletnek a jele és kifejezése. All distinguished gathering, lovers of peace, members of the Sri Chinmoy Foundation, Tisztelt egybegyűltek, békeszeretők és a Sri Chinmoy Alapítvány tagjai, Chief Architect of the town, a főépítésze a településnek, distinguished members of the foundation in Budapest and other places, our distinguished guests who have come from overseas, a mi megtisztelő vendégeink, akik a tengeren túlról érkeztek, és az alapítványnak a tagjai. the wonderful hands which have created this unique feature, what we just saw unveiled. Ez a csoda, amit azok az alkotók kezek létrehoztak, ezt most lelepleztük. The distinguished members of the Peace Run, A békefutás tiszteletre méltó futóival, the distinguished members of the choir, a zenekar tagjai, all ladies and gentlemen, lovers of peace. uraim és hölgyeim, békeszeretők. It's for me, for the people and government of India, a unique occasion today that we are all assembled here in the presence of this unique personality who had illuminated the world with his presence in his short life. Számomra, aki az indiai kormány képviseletében vagyok itt, ez egy nagyon különleges pillanat leleplezni ennek az embernek a szobrát, aki az egész életével a béke üzenetét hordozta. Though born in India, in East Bengal at that time, because India was still one subcontinent, Bár Indiában született, Kelet-Bengálban, akkor India még egy egyben függő szubkontinens volt. he lived most of his life in the West. Élete legnagyobb részében mégis a nyugaton élt és alkotott. He was moved by a divine urge to spread the spirit of oneness, peace, love for all humanity. Egy isteni késztetés vitte oda, hogy a szeretet és a béke üzenetét az egész emberiségnek átadhassa. And he wanted to disseminate that all over the world in his unique way. És az ő saját, különleges módján akarta ezt az egész világnak átadni. Many spiritual teachers have come to this world. Many have left behind the imprints. Sok spirituális tanító jött ebbe a világba, és hagytak nyomot ezen a világon. But there has been none so versatile, so diverse, with such wonderful talents as this spiritual teacher was. De nem volt egy se, aki annyira sokoldalú és ennyire sokféle tehetséggel meg volt áldva, mint ez He a was at the tanító. same time a poet, an author, a composer, a musician, Egy költő, író, zeneszerző és művész. and most importantly, an athlete who believed more in peace runs, in using the body for spiritual upliftment. És leginkább, mint egy sportoló, aki a testet egy olyan eszköznek tekintette, amely a spirituális felemelkedéshez elvisz minket. There have been many spiritual teachers who have lived indoors, who have meditated, and who have got the students to be meditating with them within their four walls of the ashram. Nagyon sok olyan tanító volt, akinek a tanítványai az ashram 4 fala között meditáltak. But here was one person who was asking people to come outdoors, to run, to do all physical exercises, to keep oneself healthy and fit. De jött valaki, aki azt mondta, hogy mozduljunk ki,
és tartsuk egészségesen és fit. And as we just saw the Peace Run people, the message which they conveyed, that through the Peace Run, how they have been linking communities, individuals, countries. What a wonderful idea. És ahogy ezt láttuk is az imént, a békefutással lehet összekötni településeket, országokat és földrészeket. Micsoda nagyszerű ötlet ez. I have been indeed moved by this morning's proceedings, like all of you here. The spirit of Sri Chinmoy pervades this entire space. Nagyon megindított ez a ma reggeli ünnepség itt, mint ahogy mindannyiótokat is úgy gondolom, és ez a szellemiség nagyon itt van ezen a helyen. And I'm sure they will add to the vibrations of Dobogókő, és biztos vagyok benne, hogy ez hozzáadódik Dobogókőnek which is a well known. rezgéséhez. I'm told that this is the center of the heart chakra, the Anahata chakra. That's what they say, that of the Kundalini we have 7 chakras, and the heart chakra is one of the very important chakras, the heart which exudes love. Love is stored in heart. Ahogy mondják, itt van a szívcsakra, a mi filozófiánk szerint 7 csakra van az emberben, és ez a szívcsakra, ez van itt Dobogókőn. And if this be the center of the heart chakra, this is the center of love. Hogyha ez a szív központ, akkor ez a szeretet központja is. There couldn't have been a more appropriate place to place a person like Sri Chinmoy, who believed all his life in disseminating love. Ennél megfelelőbb helyet nem találhattatok volna Sri Chinmoy szobrának, aki a szeretet megtestesítője. I am very happy that sometime back when I had visited the Sri Chinmoy Center, we were talking about a statue of Sri Chinmoy to be placed in some wonderful place in this country, and thereafter people from the center have been busy going around, traveling and looking at places. Nagyon örülök, hogy mikor korábban hozzátok látogattam a Sri Chinmoy központba, akkor szóba került ez a szobor, és hogy oly sokat utaztatok és jártatok helyeket keresve ennek a szobornak. I'm so happy that today their combined efforts have borne fruit. És annak nagyon örülök, hogy a mi közös erőfeszítéseink erre a napra gyümölcsöt hoztak. And today this great personality of humankind who has been all along living his life to knit human hearts all over the world finds a wonderful place here. És ennek az embernek a szobra, aki az egész életét arra szánta, hogy egy lángot gyújtson az emberek szívében, itt most helyet talált. A true peace emissary to the world, a prophet of peace, if I can say, because he not only wrote the idiom of peace through his thousands of poems and stories and his compositions, but also lived it in his whole lifetime. How he practiced his own life, that is for a mission for generations to come, that such a person had indeed lived here amongst us, and he had visited this country. Egy békehírnök volt, sőt egy béke próféta, aki egész életében nem csak felajánlotta az műalkotásaiban a béke üzenetét, hanem élte is azt, és köztünk élt, és Magyarországra is ellátogatott. In today's world, there is nothing more required than peace, as we all know. A mai világban nem kell nekünk semmi más, csak a béke, mint ahogy mindannyian tudjuk. Not far from here, maybe it would take 3 hours by flight to go down to Jerusalem. Nem messze innen, akár csak 3 óra repülőútra is Jeruzsálemben. Where missiles are bursting fire on innocent people. Ahol ártatlan emberekre nyitnak tüzet. Where Gaza is in fire, is in flames, they have been cut off among themselves. Lángokban áll. Where people from Gaza, out of desperation, they are throwing missiles at Israel.
ahol a kétségbe esett. The whole region is in flames. The whole region is burning as we talk. Harcolnak, az egész As we talk régió about lángokban áll, amíg mi a békéről beszélünk. Isn't our message of peace relevant for them too? Vajon nem-e releváns ez az üzenet az ő számukra is? Wouldn't they like to know about Sri Chinmoy? Nem akarnák-e megismerni Sri Chinmoyt? The peace run, which should travel all over the world and mostly to conflict-prone regions in today's world where there are more conflicts than pockets of peace. És reméljük, hogy ez a futás eljut olyan helyekre is, ahol még konfliktus övezetek, ahol a legnagyobb szükség van erre. I think therefore the appropriateness, the relevance of personalities like Sri Chinmoy is much more today, in today's world, in just this moment, than any time, anywhere in the world. Ezért gondolom azt, hogy ma a világban ennek nincs megfelelőbb helye ennek a Sri Chinmoy üzenetének, mint most és itt. While we learn a lot from his life, while we study his life, while we study his works, we have to implement that in our own lifetimes. Amíg az ő életét és a műveit tanulmányozzuk, meg kell próbálnunk azt alkalmaznunk is a saját életünkben. Not only implement, but show that how peace can move hearts, peace can change destinies, peace can be transformational. Ahogy a béke átalakíthat életeket és megváltoztathat sorsokat. Not so long ago, a great prophet of peace called Mahatma Gandhi brought about freedom to 350 million Indians from 200 years of British rule on the basis of peace and non-violence. He never used a weapon. He never held a weapon in his hand, nor allowed his followers to use any weapons. Nem is olyan régen Gandhi 350 millió That is the power of szabadított fel, anélkül, hogy fegyvert tartott volna a kezében. How a country like India gets independence on the basis of peace. Ahogy India elnyeri függetlenségét a békén alapulva. There can be no greater message of peace to humanity than this lesson what we have learned in our own lifetimes. Nem lehet ennél nagyobb békeüzenet, mint ez, amit a saját életünkben megtanulhatunk. And therefore, today, on this very auspicious occasion, on this very vibrational occasion, on this very inspirational occasion, I bow down my head as a tribute to this wonderful personality who is always with us. Whenever we think of peace in this world, he'll always be with us. Whenever we think of happiness, health, good health, love, kindness, compassion, oneness, all these things, whenever we think of, we'll always think of Sri Chinmoy. Ezért ezen a különleges és energiával teli alkalmon, a mai napon meghajtom fejemet Sri Chinmoy előtt, aki mindig velünk van a mindennapjainkban, amikor békére, szeretetre gondolunk, és mindig velünk lesz. Let there be more statues than 23 statues all over the world. Let the whole world come up and rise up in a fervor of Sri Chinmoy. Thank you very much. Legyen több mint 23 szobor a világon, és az egész világ fogadja el őt.
So I have to say, I am by my occupation, I'm a school teacher. I was a school teacher, I'm now retired. Igazából a foglalkozásom az tanár, iskolai tanár, most már nyugdíjas vagyok. And I always had an interest in art, and Sri Chinmoy asked me to make statues of his friends, like President Mandela and Ravi Shankar. Engem érdekelt a művészet, és Sri Chinmoy megkért, hogy csináljak szobrot az ő barátairól, mint például Nelson Mandela elnökről, vagy Gorbacsov elnökről. And of course I couldn't resist making a statue of Sri Chinmoy himself, because to me he's the most beautiful person. Így aztán nem tudtam ellenállni annak, hogy őróla is ne csináljak egy szobrot, aki egy nagyon szép személy. So when it came to make a statue for Oslo, after Sri Chinmoy had passed, Sri Chinmoy miután eltávozott, akkor Oszlóban készítettem egy szobrot. I made this statue over here, first in clay and then it was cast. Ezt a szobrot készítettem el először agyagból, és azután pedig kiöntöttük. It was cast in bronze in Czechoslovakia. A Csehszlovákiába öntötték a bronzot. And then as soon as I made that, my friend Agraha Levine, amint az elkészült, akkor a Agraha Levine barátom said, we need another statue. Azt mondta, kell még egy szobor. This time Sri Chinmoy holding the peace torch. Akkor ez egy olyan szobor, amin Sri Chinmoy a békefáklyát tartja. For Mexico. Mexikóba. Yes, and so I quickly made a statue for Mexico. Akkor csináltam egyet Mexikónak is egy szobrot. All the time, I have to say, I was pushed and motivated by the spirit of Sri Chinmoy. A Sri Chinmoy szelleme tolt engem előre, és ez motivált ebben. I'm not a professional sculptor. I had no studio. I just worked in my house and in the garden and anywhere I could work. Nem vagyok egy profi szobrász, a lakásomban dolgoztam, meg a kertben, ahol csak tudtam. Then, of course, the London Olympics came. Akkor jött a londoni olimpia. And I couldn't resist it. Nem tudtam ellenállni. Sri Chinmoy pushing again. Sri Chinmoy nyomására. So I made a statue of Sri Chinmoy holding the torch with his hand on his heart. Akkor csináltam egy olyan szobrot, hogy Sri Chinmoy tartja a fáklyát, és a szívén van a másik keze. Offering peace to the world again. Békét ajánlva fel a világnak. Especially through sport. A sporton keresztül. And then I thought, good. I'm an old man now, I take a rest. Akkor azt gondoltam, öreg ember vagyok, már most pihenek. Sri Chinmoy doesn't believe in resting. Sri Chinmoy filozófiája nem a pihenés. So the followers in Zlin asked me to make a seated statue of Sri Akkor Chinmoy. a zliniek egy ülő szobrot kértek. A full size one. Csehek egy teljes alakút. So I made that. Azt is elkészítettem. Then I thought, that's it. Akkor azt gondoltam, vége. I will now really rest. Most tényleg pihenni fogok. But I think it's not going to happen. Valószínű ez nem. Another statue is coming soon. Jönnek a Sri Chinmoy sorba. Running. Egy futó szobor. That will happen soon, I'm sure. Ez is hamarosan jön.